Íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűneit. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Az Úr legyen veletek. Keresztelő Szent János születésének fő ünnepét üli az Anya Szent Egyház. Egyik fő ünnep a másikat éri, hiszen holnap pedig Jézus Szent Szívének fő ünnepe lesz. Mai Szent Misét fölajánlom Hedvig szándékára, illetve saját szándékomra. A Szent Mise elején vizsgáljuk meg lelkiismeretünket és bánjuk meg bűneinket. Gyónom a mindenható Istennek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem, kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érette Urunkhoz, Istenünkhez. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre.
könyörögjünk. Istenünk, Te azért támasztottad keresztelő Szent Jánost, hogy népét előkészítse Krisztus Urunk méltó fogadására. Add meg egyházadnak a lelki örömök ajándékát, és vezess minnyájunkat az üdvösség és a béke útjára, ami Urunk Jézus Krisztus, a Te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Amen. Olvasmány Izajás próféta könyvéből. Halljátok, szigetek, és figyeljetek, távoli népek! Az Úr hívott meg, mielőtt még születtem, anyám méhétől fogva emlékezetében él nevem. Számat éles karthoz tette hasonlóvá, kezének árnyékával oltalmazott engem. Olyanná tett, mint a kiválasztott nyíl, és tegzébe rejtett engem, és ezt mondta. A szolgám vagy, Izrael, benned fogok megdicsőlni. De én azt gondoltam, hiába fáradoztam, haszontalanul tékozoltam erőmet. Ám igaz ügyem az Úr előtt van, és munkám Istenem előtt. És most ezt mondja az Úr, aki már anyám méhétől fogva szolgájává tett, hogy visszavezessem hozzá Jákobot, és Izraelt köréje gyűjtsem. Így lettem becses az Úr szemében, és Istenem lett az erőm. Aki ezt mondotta, kevés az, hogy a szolgám légy, s fölemeld Jákob törzsét, és visszatérítsd Izrael maradékát. A nemzetek világosságává teszlek, hogy üdvösségem eljusson a föld határáig. Ez az Isten igéje. Szent Lecke az apostolok cselekedeteiből. Amikor Pál apostol a pizidiai Antiochiába érkezett, a zsinagógában szólásra emelkedett. Kezével csendet parancsolt és beszélni kezdett. Isten Dávidot támasztotta királyul, róla így nyilatkozott. Rátaláltam Dávidra, Izáj fiára, a szívem szerint való férfiúra. Ő majd teljesíti minden szándékomat. Ígéretéje szíven az ő utódai közül támasztotta Isten Izrael számára a megváltót, Jézust. Az ő érkezése előtt János Izrael egész népének a bűnbánat keresztségét hirdette. Amikor János befejezte küldetését, így szólt. Nem az vagyok, akinek engem hisztek. De íme itt jön már az, akinek a saruját sem vagyok méltó leoldani. Férfiak, testvérek, Ábrahám nemzetségének fiai és ti, Istenfélők, az üdvösség híre nekünk szól.
ez az Isten igéje. Az Úr legyen veletek! Evangélium Szent Lukács könyvéből. Amikor elérkezett Erzsébet szülésének ideje, fiúgyermeket szült. Szomszédai és rokonai meghallották, hogy milyen irgalmas volt hozzá az Úr, és együtt örült vele mindenki. A 8. napon jöttek, hogy körülmetéljék a gyermeket. Atya nevéről Zakariásnak akarták hívni. De anyja ellenezte. Nem, János legyen a neve. Azok megjegyezték, hiszen senki sincs a rokonságodban, akit így hívnának. Érdeklődtek erre atyától, hogyan akarja őt nevezni. Atya írótáblát kért, és ezeket a szavakat írta rá. János a neve. Erre mindnyájan meglepődtek. Neki pedig megnyílt az ajka, és megoldódott a nyelve. Szólni kezdett, és magasztalta Istent. Akkor félelem szállta meg az összes szomszédokat, és Júdában, meg az egész hegyvidéken erről az eseményről beszéltek. Aki csak hallott róla, elgondolkodva mondta, mi lesz ebből a gyermekből, hiszen nyilván az Úr van vele. A gyermek pedig növekedett lélekben, erősödött, és mindaddig a pusztában élt, amíg Izrael előtt nyilvánosan fel nem lépett. Ezek az evangélium igéi. Nemes testvéreim, tegnap az 5 órási misét is már a vigília miséről kellett imádkoznunk, és hát nyilván annak megfelelően vettük a Szent Mise olvasmányait, amelyek közül az evangélium nem másról, mint Szent János, keresztelő Szent János fogantatásának hírül adásáról szólott. Szent János fogantatásának és születésének története feltehetően jánosi tanítványok útján került Lukács kezébe, mert azért ne legyünk naivak, Jézus miután meghal, feltámad és felmegy a mennybe, kiárad a Szentlélek a tanítványi körre. Ez nem jelenti azt, hogy az összes jánosi tanítvány oda fordult Jézushoz, illetve követte az apostolokat. Szó sincs erről. Még maradtak azért bőven a jánosi tanítványokból, akik nem pártoltak át úgymond Jézushoz, illetve az ő tanaihoz és az apostolokhoz. És így kerülhetett ez a történet Lukácshoz, amikor is ő felkerekedett és felkutatta a még élő szemtanukat, fültanukat, ugye, és annak alapján, amit hallott, amit összeszedett, tulajdonképpen adatgyűjtést végzett, annak alapján megírta az evangéliumot, illetve annak folytatását, az apostolok cselekedeteit, hát azt már ugye ő maga is élte, de csak egy ponttól azt fel lehet kutatni, hogy honnan. Most nem mondom meg fejből, mert nem jut eszembe, mindegy is. Lukács könyvében keresztelő János fogantatásának és
születésének a története előkészíti a hallgatóság számára, az olvasó számára az Úr Jézus Krisztusnak a fogantatását és születését. Érdekes módon keresztelő Szent János már az édesanyja méhében betöltötte a szerepét, az előfutár szerepét, a próféta szerepét. Sőt, amikor Mária és János édesanyja Erzsébet, a két állapotos asszony találkozik, Mária köszöntésére ugye felújjong Erzsébet méhében a magzat, és Erzsébetet eltölti a Szentlélek. Bár úgy szoktuk mondani, és tulajdonképpen nem mondunk butaságot, hogy már keresztelő Szent János már az édesanyja méhében eltöltötte a Szentlélek. Bár az evangélium, Lukács evangéliuma úgy írja, hogy már Erzsébetet eltöltötte a lélek. De Erzsébetben ott volt már keresztelő János, úgyhogy ezért nem mondunk butaságot, és nem beszélünk félre. Éppen ezért tudta betölteni, mert a lélek már eltöltötte, a prófétai szerepet. Éppen ezért tudta betölteni az előfutár szerepét, már az édesanyja méhében. Ellentétben más prófétákkal, hogy tegnap is említettem ezt, őt sokkal korábban betölti a lélek. Ugye említettem, hogy a többi prófétát akkor tölti el Isten lelke, amikor megkapják a hivatásukat. Amikor az Isten felszólítja, hogy te mostantól kezdve az én szószólom leszel a király előtt, a nép előtt, vagy akárki előtt. Őket akkor tölti el a lélek, a prófétai lélek, és mennek és betöltik ezt a szerepüket. Keresztelő János már ebben is jóval nagyobb volt, mint a többi próféta. És hát ugye még egy dolog, amit nem szabad elfelejtenünk, és amiért megünnepeljük őt, magát, a születését, ő volt az egyetlen a próféták közül, aki rámutathatott az üdvözítőre. Aki azt mondhatta, odafordulva a nép felé, és rámutatva Jézusra, íme az Isten báránya. Íme, aki elveszi a világ bűneit. A többi prófétának ez a kegyelem nem jutott ki. Nem jutott ki. Sőt, hát ugye érdekes módon a legnagyobbnak mondjuk éppen ezek miatt, a dolgok miatt keresztelő Szent János a próféták közül a legnagyobbnak, ugyanakkor ő az, aki lezárja az Ószövetséget, és Jézus megnyitja az újat. Találkozik bennük az Ó és az Új Szövetség, és az Ó Szövetség úgymond átadja a stafétabotot az Új Szövetségnek. Hát ezek a dolgok, amiért keresztelő Szent Jánost tiszteljük, és ezek a dolgok, amiért keresztelő Szent János születéséről megemlékezik az Anya Szent Egyház. Mert hát ahogy szintén tegnap említettem, és hát nyilván nem nehéz kitalálni, bárki utána járhat, hogy három embernek a születéséről emlékezünk meg. Összesen három embernek a szentesről. Az egyik a szűzanya, Kisboldogasszony ünnepén, ugye szeptember 8-án. A másik keresztelő Szent János. És a harmadik az pedig az Úr Jézus Krisztus, hát őt azért is mondom, hogy ember, mert hát a hitünk tanításából jól tudjuk, hogy őt úgy tiszteljük és imádjuk, mint Istent és embert. Kedves testvéreim, ezek a dolgok azok, amiért megemlékezik az Anya Szent Egyház keresztelő Szent János születésének napjáról. Amen. Hiszek egy Istenben, mennek és földnek, minden láthatónak és láthatatlannak teremtőjében. Hiszek az egy Úrban, Jézus Krisztusban, Isten egyszülött fiában,
Atyától született, az idő kezdete előtt, Isten az Istentől, világosság a világosságtól, valóságos Isten a valóságos Isten. De nem teremtmény, és minden általát. Értünk emberekért, a mi üdvösségünkért, leszállott a rendben. A Szent Lélek erejéből, Szűz Máriától, és elmélet, Pontius Pilátus alatt, értünk keresztre feszítették, kínálatát szenvedett és eltemették. Harmadnapra feltámadott az írások szerint, fölment a mennybe, ott ül az Atyának jobbjain, de újra eljön dicsőségben, ítélni élőket és holtakat, és országának nem lesz vége. Hiszek a Szent Lélekben, Urunkban és éltetőnkben, aki az Atyától és a Fiútól származik, akit épp úgy imádunk és dicsőítünk, mint az Atyát és a Fiút. Ő szólt a profétek a szavával. Hiszek az egy szent, katolikus és apostoli anya szent egyházban, vallom az egy keresztséget, a bűnök bocsánatára, várom a múltak feltentésére. Testvéreim, keresztelő Szent János születését ünnepelve, kérjük mennyei atyánktól, hogy Krisztus előhírnökének tanítására figyeljünk és példáját kövessük. Add, Urunk, hogy híveid igaz hittel és bűnbánó lélekkel járják azt az utat, amelyre keresztelő Szent János is buzdította a népet. Támasz buzgó és bátor ige hirdetőket, hogy szavuk nyomán a nemzetek felismerjék Jézusban az Isten bárányát, aki elveszi a világ bűneit. Ne engedd, hogy széltől lengetett nátszál módjára eltérjünk az igazságtól, vagy a kényelmes élet kedvéért elhanyagoljuk önmagunk fegyelmezését. Tégy minket alázatossá, hogy ne a magunk dicsőségét hajhásszuk, hanem Krisztusról, az Isten fiáról tegyünk tanúságot a világban. Add, hogy szavainkkal és jó példánkkal Krisztushoz vezessük embertársainkat, ahogyan keresztelő János is Krisztushoz küldte az ő tanítványait. Istenünk, Te az idők teljességében keresztelő Szent János által utat készítettél nekünk, Szent Fiathoz és Fiad által magadhoz. Add, hogy mindig az evangélium útján járjunk, és embertársainkat is elvezessük Te hozzád, Krisztus, ami Urunk által. Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt.
Mindenható Istenünk, oltárodat adományainkkal halmozzuk el, hogy méltóképpen ünnepeljük keresztelő Szent János születését, aki a világ üdvözítőjéről megjövendölte, hogy hamarosan eljön, és rá is mutatott, amikor eljött Urunk Jézus Krisztus, aki él és uralkodik mindörökkön örökké. Az Úr legyen veletek! Emeljük föl szívünket! Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek! Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus a mi Urunk által. Az ő előhírnökében, Szent Jánosban fölségedet dicsérjük, akinek az asszonyok szülöttei között szent küldetést szántál. Már anyja méhében repesve fogadta a megváltót, és születésével sokaknak örömet szerzett, s a proféták közül ő volt az egyetlen, ki megmutatta az üdvözítőt, a bárányt. Majd megkeresztelte a keresztség szerzőjét, hogy a kegyelem forrása váljék a vízből, és méltó lett arra is, hogy kiomló vérével végső tanúságot tegyen Krisztusról. Ezért a mennyei hatalmas angyalokkal együtt a földön mi is szüntelenül magasztalunk téged, fölségedet dicsérjük, és hangos szóval vég nélkül zengjük. Könyörögve kérünk tehát, jóságos Atyánk, fiad, ami Urunk Jézus Krisztus által, fogadd el és áld meg ezeket az adományokat és ajándékokat, ezt a szent és tiszta áldozatot. Elsősorban szent és katolikus egyházadért ajánljuk fel neked. Tartsd meg békében, őrizd meg egységben, és vezesd az egész földkerekségen, szolgáddal Ferenc pápánkkal, Péter főpásztorunkkal, és mindazokkal, akik az egyetemes és apostoli hitet hűségesen őrzik és vallják. Emlékezzél meg, Urunk, szolgáidról. Emlékezzél meg minden jelenlévőről is, akiknek hitét és buzgóságát ismered, akikért ezt a dicsőítő áldozatot felajánljuk, vagy akik ezt felajánlják önmagukért és övéikért, lelkük megváltásáért, üdvösségük és épségük reményében, és hódulatukat bemutatják neked az örök, élő és igaz Istennek. A szentek közösségében tisztelettel megemlékezünk mindenekelőtt a dicsőséges mindenkor Szűz Máriáról, Istenünk és Urunk Jézus Krisztus édesanyjáról, valamint Szent Józsefről, a Szent Szűz jegyeséről, Péter és Pál, András, Jakab, János, Tamás, Jakab, Fülöp, Bertalan, Máté, Simon és Tádé apostolaidról, Linus, Krétus, Kelemen, Szixtus, Kornél, Ciprián, Lőrinc, Krizogónusz, János és Pál, Kozma és Damján vértanúidról és minden szentedről. Az ő érdemeikért és könyörgésükre add, hogy mindenben érezzük oltalmadat. Kérünk, Istenünk, fogadd megengesztelődve ezt az áldozati adományt tőlünk, szolgáidtól és házad egész népétől. Irányítsd a te békédben életünk napjait, ments meg minket az örök kárhozattól, és védj fel választottait körébe. Áld meg, Istenünk, bőséges áldásoddal ezt az áldozati adományt, tedd rendelésed szerint magadhoz méltóvá és előtted kedvessé, hogy legyen ez számunkra szeretett fiadnak, a mi Urunk Jézus Krisztusnak teste és vére. Ő ugyanis szenvedésének előestén tiszteletre méltó szent kezébe vette a kenyeret, és szemét az égre emeltette hozzád az Istenhez, mindenható Atyához, majd hálát adva áldást mondott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt:
Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vacsora után ugyanígy tiszteletre méltó szent kezébe vette ezt a csodálatos kelyhet, majd ismét hálát adva áldást mondott, tanítványainak adta, és így szólt. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Éme üdvösségünk szent titka. Megemlékezünk ezért, Istenünk, mi a te szolgáid és a te szent néped, fiadnak, Krisztus Urunknak áldott szenvedéséről, halálból való feltámadásáról, dicsőséges mennybe meneteléről, és ajándékaidból felajánljuk magasztos fölségednek ezt a tiszta, szent és szeplőtelen áldozati adományt, az örök élet szent kenyerét és az örök üdvösség kelyhét. Nézd kegyes és jóságos szemmel és fogadd el, amint elfogadtad igaz szolgádnak Ábelnek ajándékát, ősatyánknak Ábrahámnak áldozatát, és azt a szent és szeplőtelen áldozati adományt, amelyet főpapod Melkizedek mutatott be neked. Könyörögve kérünk, mindenható Istenünk, szent angyalod vigye áldozatunkat mennyei oltárodra, isteni fölséget színe elé, hogy mi, akik erről az oltárról fiat szentséges testében és vérében részesülünk, minden mennyei áldással és kegyelemmel elteljünk. Emlékezzél meg, Urunk, szolgáidról, akik a hit jelével előttünk távoztak el az élők sorából, és a béke álmát alusszák. Kérünk, Urunk, hogy nekik és minden Krisztusban elhunyt hívőnek add meg a boldogságot, a világosságot és a békét a te országodban. Nekünk is, bűnös szolgáidnak, akik irgalmad bőségében bizakodunk, adj kegyesen közösséget szent apostolaiddal és vértanúiddal, Jánossal, Istvánnal, Mátyással, Barnabással és minden szenteddel. És kérünk, bár meg nem érdemeljük, irgalmadból mégis bocsáss be minket szentjeid körébe. Istenünk, te mindezeket a javakat mindenkor Krisztus, ami Urunk által teremted, szenteled meg, élteted, áldod meg és adod nékünk. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten a szent lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mindörökkön örökké. Üdvözítőnk szavára, isteni tanítására így imádkozunk. Mi atyán, aki a szenteltessék. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézzed, hanem egyházad hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol a mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a lelkedben.
köszöntsétek egymást a béke jelével. A mi Urunk Jézus Krisztus testének és vérének egyesítése váljék szentelődésre. Uram Jézus Krisztus szentelődésre. Az Isten báránya, íme aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához Jézus az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és megőrvezni lelkem. Istenünk könyörülő irgalmából eljött hozzánk a magasságbeli. Mondjuk el együtt a lelki áldozás imáját. Uram Jézus Krisztus, hiszek benned, imádlak téged, és szeretlek téged teljes szívemből. Bánom minden bűnömet, mert szeretnélek magamhoz fogadni a szent áldozásban, hogy veled élhessek. Jöjj hát, ó Jézus, legalább lélekben költözz a szívembe, és védj lakást benne örökre. A mi Úrunk Jézus Krisztus teste őrizzen meg engem az örök létre. Köszöntelek, ó Jézus, az én szegény szívemben. Neked adom magamat egészen. Tied akarok lenni életemben és halálom után is. Amen. Thank you.
Könyörögjünk. Mennyei atyánk, megerősödtünk fiadnak, az Isten bárányának lakomáján. Add, hogy egyházat keresztelő Szent János születését ünnepelve új örömre keljen, és Krisztusban felismerje újjászületésének szerzőjét, akinek érkezését a keresztelő előre hirdette. Aki él és uralkodik, mindörökkön örökké. Az Úr legyen veletek. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. A Szent Mise véget ért, menjetek békével. Istenem,